szorítás. Látod, hogy nem sírtam? Ja, mert te vagy színűben. Itt a kezem megfoghatod. Hát, Hogy túlélem? ez millió% túlélem. Végre megvettem, hogy akartál. Annak örülök. Hát most még nem szúrja, most még csak az, hogy Már lekente olyan fertőtlenítővel? Nem. Nem kell félni. Nyugodj, ne is nézz oda. Ne is nézz oda. Ide szemedbe, ide nézz rá. Nézz oda a tükörbe. Oké. És ide nézz rá a szemedbe. Nem kell félni sem. Nem fog fájni. Hidd el nekem. Ennyi. Au. Det gick bra. Ja, jättelycka. Wieso? Nein, oder? Bra. Nein, Du har Fáj. det. Nyugi. Hopp. Ja, oj då. du esett az enyém? Ja, där var man. Nem.